Bálint vagyok, és ebben a fotos videó lesz, amiben itt van az operatőrünk Patrik. Látszó? Aha, törzs. Sziasztok! És most rugdosni fogunk. Akkor rugdossa. Én fogok. Igen, neki szalad a köcsög is ellövi. Csak a labdát kell venni alul, látjátok? Ja, csak a labdára kell koncentrálni. Nézzétek, hogy mozog a labda. Figyétek! Álljatok, sötét van ott most, úgyhogy... Mindegy, most ezen a környéken vagyunk, Miskolcon. Most mindjárt szólok neki, hogy rúgja vissza a labdát. Rúgj vissza a labdát! Passzolj! Látom, most Patrik fogjuk vinni. Várjatok. Várja. Vagy a kamera. Te rúgsz. Jó. Köszönjük, Nemes. Majd nekem is kell majd venni egy új kamerát, mert most telefonnal videózok. Na, vegyed. De hagyj, de! Hát ma megint elment arra izére fele. Megyek ide. Többet, na most már látszódik. Passzolj egyet. Na nagyot, kicsit rúgd ide. Majdnem esít a nap. Majd megyek érte. Van. Szerinted még miket fogunk csinálni még ma, a mai napon? Gyerekek, nem? Egyébként, Ja, amúgy meg még lesz egy videó, amiben én, meg nem Bálint, hanem a másik barátom Balázs leszünk. Hát még nem lövöm le a poént, de majd jó lesz. ja. Na, és visszakapcsolódunk Bálintra. Bálint, nézd rám? Nézd itt. Kész, tavaly fotózom. Mindig köszönjük Emese? Várja, nézzél rám. Tavaly fotózva. És úgy, hogy még megy a videó. Az jó. Hát de ne kameráz! De nem mondom, nézd csak oda. Látod, még megy a videó. Lefotóztam fel. Gyerek, én ezt hátba a cigim, meg szemüveg. Smók, édesség. Gyerekek, kurva szar az idő. Amúgy meg boldog karácsonyt kívánunk mindenkinek. Te is kívánjál nekik valamit. Boldog karácsony. Nem, de most már nincs is karácsony, nincs akar. Hát már nem sokára itt van. Nem sokára. Ja, és majd kommentbe írjátok le, hogy mit szeretnétek a Jézuskától. Oké? Okay? Na. Te olvasó gondolataimban. De én is ezt akartam mondani. Ahogy látjátok, nem rúgok kicsit. Pedig még csak negyedikes vagyok, azt mondjuk. Patrik meg az operatőrünk még hatodikos. Én azt hittem, hogy elsős. A videó címe az elsős köcsög rugásai. De. A Nemes Zsolt és Bálint.
Te fogsz rúgni? Nem? Hát a videót is már nem sokára hát még kb. Lesz még 5 perc a videóból. Hát igen, most már megpróbálom. Máskor meg már lesz gameplay, Igen. Megilyenek. lesz Rainbow Six Siege, GTA, Cségo, Need for Speed, Van, ez kevés rész. hát abból sok lesz. Főleg ha megkapom a laptopot, akkor lesz ám sok rész. Hát igen. De főleg a Rainbow Six Siege-ből lesz a jó. Csináltam. Mindegy, ez itt némi volt, csak köszönöm. Ő Bálint anyukája. De az is! Nem, dehogy. Se volt. Egy rúg kettőt, egy kettőt. Még 2 rúg Bálint. Azt utána befejezzük. 1. Még rúgja egyet, azt még utána még próbálj meg. Megnézzük, hogy tudsz dekázni. Na mehet, deka. 2. Tíz volt. Egyébként nem ennyit tudok. Várjatok, hátrébb jövök. Hátrébb jövök, hogy... Tudok, hogy 30 Na. van, csak most. Bálmenj hátrébb, hogy lássák a labdát is. Na mehet. Ja. Tizenhat. 16 volt, gyerekek. Na. Remélem tetszett, ha szeretnétek még ilyen videót, akkor dobjatok el lájkot, iratkozzatok fel, sziasztok! 1000 like után jön a következő rész. Jaj! Bántot hívja az anyukája. Na, Nagyobb szájú. sziasztok!